uraim! Amikor felkértek engem arra, hogy nyissam meg ezt a kiállítást, azonban úgy döntöttem, hogy Erdély Miklósnak egy költeményét fogok felolvasni, azért, mert a költemény egy most itt kiállított művel kapcsolatban áll. ...1984-ben írta Erdély ezt a verset. Nem csak azért olvasom fel, mert itt egy kiállított művel kapcsolatban van, hanem azért is, mert feltételezem, hogy a kiállított művek és maga a vers is egyfajta egyoldalú értelmezést nyer számos néző részéről, amelyet sajnálatosnak tartanék. Ugyanis véleményem szerint az itt kiállított művek, egyébként is Altói Sándor egész életműve, és maga a költemény is inkább a groteszk felé hajlik, mint azt sokan inkább tragikusnak vélik. Ahhoz, hogy a groteszk jelleget kihangsúlyozhassam, ahhoz különböző interpretációs lehetőségek vannak. A groteszk egyébként is véleményem szerint az adekvát kifejeződési forma manapság. Hát szóval mindenki, a nagy francia forradalomtól kezdve mindenki. Szóval a egyenlőség, testvériség, szabadság, mint univerzális program a groteszkben áll. És mivel itt a groteszk nagyon hangsúlyos, de valamelyest a tragikum, ugye a magyar az szereti ezt a tragikusat, a tragikum esetleg elnyomja benne a groteszket. Tehát három módon olvasnám fel ezt a verset, illetve olvasnám föl, ami már csak azért is jó eljárás, mert egy ilyen régi bevált módszerem, hogy ha egy szöveget, vagy egy verset úgy tesztelni szeretnénk, akkor nem annak megfelelő modorban olvasom el. És akkor, hogyha az a szöveg, vagy az a vers mégis tartja a saját jelentésvilágát, akkor az a vers bebizonyította számomra, hogy helytálló. Talán nem illő dolog mondani, hogy Vörös Sándort, Pilinszkit affektálva felolvasni, nagyon leleplező. Erdélynek ezt a versét számos különböző affektációval olvastam el, és végig tartotta eredeti mivoltát. Nem sikerült. A történethamisítás sem sikerül. A még nem és a már elhunyt közé beékelődnek a szervek. A még nem elhunytak közé is, ha az egyik hagyja, a másik meg utálja, hogy az egyik ezt tűri. Az öngyilkosság sem sikerül, ha a szervek nem működnek rendesen. 200 altató.
Mi az egy elkínzott májnak? Ha a szervek nem tűrik, hogy a másik kamillával permetezze az evezőlapátokat emlékül, akkor nincs emlék. Jelenlét van. Hiába az együttműködési készség, önfegyelem, öncenzúra, öngyilkosság. Nincs halott. Fokozódó elevenség van. A bezárt meleg kép, a letakart integető elvágja a kötelet. A rák ma már görögdinnye. És mindez nincs utólag. Most van. Nem sikerült. A történet hamisítás sem sikerült. A még nem és a már elhunyt közé beékelődnek a szervekkel. A még nem elhunytak közé is, ha az egyik hagyja, a másik meg utálja, hogy az egyik ezt tűri. Az öngyilkosság sem sikerül, ha a szervek nem működnek rendesen. 200 altató, mi az egy elkínzott májnak? Ha a szervek nem tűrik, hogy a másik kamillával permetezze az evezőlapátokat emlékül, akkor nincs emlék, jelenlét van. Hiába az együttműködési készség, önfegyelem, öncenzúra, öngyilkosság. Nincs halott. Fokozódó elevenség van. A bezárt meleg kép, a letakart integető elvágja a kötelet. A rák ma már görögdinnye. S mindez nincs utólag, most van! Nem sikerült. Nem sikerült. A történet hamisítás sem sikerül. A még nem és a már elhunyt közé beékelődnek a szervek. A még nem elhunytak közé is, ha az egyik hagyja. A másik megutálja, hogy az egyik ezt tűri. Az öngyilkosság sem sikerül, ha a szervek nem működnek rendesen. 200 altató, mi az egy elkínozott májnak? Ha a szervek nem tűrik, hogy a másik kamillával permetezze az evezőlapátokat emlékül, akkor nincs emlék. Jelenlét van. Hiába az együttműködési készség, önfegyelem, öncenzúra, öngyilkosság. Nincs halott. Fokozódó elevenség van. A bezárt meleg kép, a letakart integető elvágja a kötelet. A rák ma már görögdinnye. És mindez nincs utólag. Most van. Kiállítás megnyitó. Vendégséget folytatandó a vetítőteremben. Az Artpool és a látványtár vendégül látja folyamatosan a jelenlévőket, finom csobánci borral és meleg fogácsával. Ha megengedik, akkor felhívnám a figyelmet arra, hogy ez egy picit hosszabb lesz ez a figyelemfelhívás. Ugyanis amikor szóltam nekem a látványtár, hogy nyissam meg a kiállítást, akkor ugye én eldöntöttem, hogy ezt a verset fogom felolvasni, de egyúttal úgy döntöttem, hogy a Liszt Ferenc téri patyolat falára elhelyezek egy márványtáblát, egy emléktáblát. Ugyanis valamikor 1993 tájékán
Allen Ginsberget oda megkísértem, mert ott mosatta az alsónadrágját. És ennek emlékére ezt a táblát el szerettem volna helyezni. Néhány nap múlva megtudtam, hogy Tóth Endrének is lesz itt egy táblája felavatva, sőt, hogy Erdély Miklósnak is lesznek táblái a téren körben elhelyezve, úgyhogy a tábla egy ilyen őrületes szériában itt megjelent. Nem akarom önöket most terhelni a táblakészítés különböző koincidentális elemeivel. A lényeg az, hogy a tábla elkészült, megtekinthető szemben a Boris Vian, egyszerűen Vian kávéházban, amely augusztusban nyílt, a patyolat helyén. Sajnálatos okoknál fogva a táblát nem lehetett felrakni, mert az építész nem emlékszik arra, hogy miből készült a fal. A tábla ott van, hogyha valakinek van kedve esetleg csoportosan vagy szétszakadva oda átmenni, akkor majdan át lehet oda menni. Ott én megígértem a francia tulajdonosnak, aki először nem akart beleegyezni a tábla helyezésébe, majd tegnap éjfélkor végül beleegyezett, amikor mondtam neki, hogy na de hát 30 liter viszkit fogunk meginni, és hogyha nem engedi meg, akkor elterjesztem a városban, hogy ez a kávéházról ezt nem engedték meg. Úgyhogy éjfélkor belement, de hát sajnos ma nem tudjuk ezt realizálni 100%-osan, de a tábla megvan, meg lehet nézni, megéri a fáradtságot. Hogyha valaki velem jön majd át oda, akkor még elmesélhetem a különböző egészen elképesztő koincidenciákat, amelyről egyébként a természettudomány aztán nem létezik. Köszönöm szépen.